Fúj, utálom! Valamit meg produkálj. Nincs mit tudod, nem olyan felvegyél. Tegyed kezed, Monika. Én hiszek te benned. Én máma tégedet leszoktatlak a dohányzás. Évente 4000 ember hal meg dohányzásban Magyarországon. Katasztrófa! Katasztrófa! Hihetetlen! De én, máma, tégedet leszoktatlak a dohányzástól. Én hiszek te benned, fondd meg szabad kezedben cigarettás doboz, hajtsad felém! Belém! Hajtsad a doboz belém! Elhajlik a kanálban. Elhállítom a kanál! Én elhállítom a kanál! Hiszek te benned! Mindenkiben is! Angela! Engedd el! Én megtanítalak! Kettő kézzel fogjad meg a tálat! Fogd meg kettő kézzel a tálat! Most? Kezded el öcskölni! Megtanítanak, hogy kell öcskölni tálat! Tegyed kezedet a monitorra! Bela bácsi! Én tegyek kezet monitorra! Mind a kettő! Csinálja meg! Nem, én csinálom meg csapat! Maga nélkül! Nem is kell! Megy minden magától! Mondom magának, saját magától! Saját jobb hátvéd vagy, bal hátvéd! Saját magától, mit tudom én? Hál! Mondom. Magától, tegye kezét monitor.